Üdvözlök mindenkit az idei HTE Infocom konferencia média szekciójában. Szinterézia vagyok, egy mesterséges intelligencia által generált avatár. A mai előadásban egy olyan kérdést járunk körül, ami néhány éve még, legfeljebb csak elméletben szerepelt. Mit jelent a mesterséges intelligencia a lokalizációban, az akadálymentesítésben és a tartalomgyártásban? Forradalomról beszélünk, ami átalakítja a tartalomfogyasztást? Vagy csak egy rövid ideig tartó kuriózumról, ami majd eltűnik, mint a 3D-s televízió? Nos, a válasz valahol a kettő között van, és erről szeretnék ma beszélni. Kezdjük azzal, hogy miért is volt szükség erre a forradalomra. 2024-re a videós tartalomgyártás elérte a kritikus tömeget. Minden percben több mint 500 órányi videó kerül fel a YouTube-ra. Netflix, TikTok, Twitch, mindenki tartalmat gyárt és megosztja azt. De miközben a tartalom mennyisége robbanásszerűen nő, a lokalizáció, a fordítás, a feliratozás, a szinkronizálás egyszerűen nem tudott lépést tartani vele. A világ tele van olyan tartalmakkal, amelyeket mi itt, Közép-Európában nem értünk. És mi is gyártunk olyat, amit máshol nem értenek. Itt lép be a képbe a mesterséges intelligencia, egy új korszak kezdete, ahol a gép nem csak megérti, hanem le is fordítja a világot. A klasszikus fordítási láncban emberek dolgoznak. Fordító, lektor, hangmérnök, szinkronszínész, vágó. Ez sokszor hetekbe, hónapokba telik, és komoly költségvetést igényel. Bár talán többen emlékeztek azokra az időkre, amikor még a lokalizációt egyszerűbben is megoldották, példaként nézzük meg ezt a videó részletet. Mindjárt vége a műszaknak. Jobb, ha készülődünk. Minél gyorsabban, annál jobb. Termékünknek nyoma veszett. Nem vihették el. Nyugalom. Szólok a Meónak, hát ha megtudok valamit. Nem bízom a Meóban. Én sem, de nincs más. És úgyis mindjárt eltűnünk innen. És akkor tőlem is eltűnsz, igaz? A mesterséges intelligencia viszont képes ezt a folyamatot valós időben modellezni. Nem helyettesíti az embert, de új szintre emeli a hatékonyságot. Ma már léteznek olyan rendszerek, amelyek felismerik a beszédet több nyelven, automatikusan lefordítják, majd szintetizálják a célnyelven az eredeti hangszínhez hasonlóan. Ez nem csak kényelmes, ez gyökeresen új tartalomfogyasztási élményt ad. Képzeljük el, hogy egy japán riportot nézünk, és a szereplő magyarul szólal meg, pontos hanghordozással, természetes tempóban. Nem gépi, monoton hangon, hanem az eredeti szereplő stílusában. Ez már ma is megvalósítható, és nem stúdiókban, hanem otthon, szoftveresen. Nézzük az eredeti videót. 日本で一番好きな食べ物はお米？はい、お米ですね。 És a fordítást. Japánban nagyon finomak az ételek, ugye? Neked is, nővérkém, a kedvenc ételed Japánban a rizs, igen. A rizs az igen? A korábbi több hónapos munka pár óra alatt elkészülhet. Bár az igazat megvalva ezen még lehetett volna finomítani. A kispiacok, mint Magyarország, Szlovákia, Horvátország vagy Szerbia hirtelen nem maradnak ki a globális tartalomáramlásból. A lokalizáció így nem korlát, hanem lehetőség lesz. Egy másik forradalmi változás, hogy a fordítás többé nem utómunka, hanem valós idejű folyamat. A beszéd felismerése, fordítása, szintetizálása mind-mind párhuzamosan zajlik. Ez különösen fontos a műsorszolgáltatásban, az élő közvetítésekben és az oktatásban. Képzeljük el, egy nemzetközi konferencia közvetítése, ahol minden néző saját nyelvén hallja az előadót, késés nélkül. Ez már nem kísérleti technológia. Ez a valóság. De nem csak a szoftver megy át forradalmi változásokon. A hardware is elképesztő tempóban fejlődik. Az új generációs set-top boxok már nem csak CPU-t és GPU-t tartalmaznak. Megjelent bennük egy új komponens, az MPU, vagyis a Machine Processing Unit. Ez az apró, energiatakarékos egység képes helyben, tehát az eszközön belül nyelvi modelleket futtatni. Nem felhőben, nem szerveren, hanem a nappalitban. Képzeld el, hogy nézel egy angol nyelvű sorozatot. Az eszközödben lévő MPU közben valós időben feldolgozza a hangot. Felismeri a beszédet, konvertálja a szöveget, lefordítja magyarra és generál hozzá hangot. Mindez 10 másodpercek alatt.
A képernyőn pedig már hallod és látod a magyar verziót. Nincs felhő, nincs adatküldés, nincs késés. Csak lokális feldolgozás és privát adatkezelés. Így megnyílik az út az offline mesterséges intelligencia előtt. Olyan készülékek felé, amelyek önállóan értelmezik a beszédet, reagálnak rá és adaptálódnak a felhasználóhoz. Következzen egy másik nagy felhasználási terület, az akadálymentesítés. Az Európai Unió 2025-ben életbe lépő European Accessibility Act előírja, hogy minden digitális szolgáltatásnak, így a médiatartalmaknak is akadálymentesen hozzáférhetőnek kell lennie. Ez azt jelenti, hogy a feliratozás, a jelnyelvi tolmácsolás és az audio description nem csupán opció, hanem jogszabályi kötelezettség. A mesterséges intelligenciával nem csak nyelveket fordítunk, hanem hozzáférést biztosítunk. Valós idejű feliratozás a hallássérülteknek automatikus jelnyelvi avatár, ami a beszédet jelnyelvre alakítja. Képernyőfelolvasás és személyre szabott vizuális kontraszt a látássérülteknek. Ezek a megoldások már nem különleges eszközök, hanem beépített funkciók lesznek. A technológia révén így válnak egyenlővé és befogadóvá a szolgáltatások. A mesterséges intelligencia nem csak lefordítja, hanem adaptálja is a tartalmat. A rendszer felismeri, hogy a néző lassabban olvas, és kissé hosszabb ideig tartja a feliratokat a képernyőn. Vagy hogy jobban érti az angol szöveget, ha közben magyar felirat fut. A mesterséges intelligencia is megtanulja a felhasználó ritmusát, és úgy alkalmazkodik, mint egy figyelmes tolmács. A mesterséges intelligencia ma már nem csak a háttérben dolgozik, hanem a filmgyártás szívében. A forgatókönyvtől a vizuális effektekig segít gyorsabban, olcsóbban és kreatívabban alkotni. A stúdiók már nem csak rendezőket, színészeket, hanem mesterséges intelligencia modelleket is szerződtetnek filmjeikhez. Gondolatébresztőnek nézzük meg a Google 2025-ben bejelentett Veo 3-as modelljének bemutató filmjét. This town ain't seen nothing yet. A forgatókönyvírók mesterséges intelligenciát használnak karakterek és történeti ívek generálására. Egy jól betanított nyelvi modell képes alternatív befejezéseket, párbeszédeket és érzelmi ritmust javasolni, akár stílus szerint is, Tarantino, Nolan vagy Wes Anderson módra. A filmiparban a mesterséges intelligencia képes teljesen valósághű digitális színészeket létrehozni. Ez lehetővé teszi, hogy elhunyt színészek visszatérjenek a vászonra, vagy hogy a forgatás helyett virtuális stúdiókban dolgozzanak, mint például a Star Wars vagy a Marvel produkciók esetében. A vizuális effektek világában a mesterséges intelligencia automatikusan képes díszleteket, robbanásokat vagy városokat létrehozni, akár egyetlen szöveges leírás alapján. Ezzel a filmes utómunka ideje hónapokról napokra csökkenthető. És itt jön a nagy kérdés. Ha a gép már fordít, feliratoz, szinkronizál, akkor mi lesz az emberrel? Nem tűnik el a szakma, csak átalakul. A jövő fordítója nem szavakat, hanem jelentéseket finomít. A jövő hangmérnöke nem csak a hangerőt állítja, hanem a kontextust értelmezi. Az ember és a mesterséges intelligencia nem versenyez, hanem együtt dolgozik. Ahogy a technológia fejlődik, úgy nő a felelősség is. Kinek a dolga ellenőrizni, ha a mesterséges intelligencia félrefordít egy mondatot?
Mi történik, ha a szinkronban torzul egy jelentés? Mi történik, ha egy tárgyaláson félrefordítanak egy kifejezést? Válasz, továbbra is az emberé a végső döntés. A mesterséges intelligencia segít, de nem helyettesít. Eszköz, nem döntéshozó. És itt térünk el a forradalom igazi lényegéhez. A mesterséges intelligencia nem elvesz, hanem hozzáad. Létrehoz úgy, hogy tőlünk tanul. Lehet, hogy nem tudunk annyit fordítani egy nap, mint egy gépi modell, de mi értjük a kulturális árnyalatokat, a humort, az iróniát, azt, amitől egy tartalom emberi lesz. A mesterséges intelligencia pedig segít, hogy ezt gyorsabban, olcsóbban és több emberhez eljuttassuk. A jövő filmjeit nem gépek készítik, hanem emberek és a mesterséges intelligencia együtt. Segít vizualizálni, optimalizálni és inspirálni, de a döntés mindig az emberé marad. A kreativitás nem hal meg, csak új formát ölt. A mesterséges intelligencia lenyűgöző kreativitást ad a kezünkbe, de minden bitnek ára van. Egy 20 perces mesterséges intelligencia által generált videó, mint ez itt, körülbelül 1,5 kWh energiát használ fel. Ez nagyjából annyi, mint egy hajszárító 15 perces használata, vagy egy elektromos autó 1 kilométeres útja. Ha mindezt szén-dioxidban mérjük, akkor egyetlen videó 250 és 500 g közötti kibocsátással jár. Tehát egyetlen palack ásványvíz ökológiai lábnyomával. A jövő kihívása nem az, hogy leállítsuk a mesterséges intelligenciát, hanem hogy zöldebben működtessük, hatékonyabb modellekkel, megújuló energiával és tudatosabb felhasználással. A következő lépés már látszik. Valós idejű személyre szabott fordítás, adaptív felirat, gyorsabb tartalomgyártás és intelligens tartalomfogyasztás. A mesterséges intelligencia képes lesz megérteni, mit nézel, miért nézed, és hogyan tudja jobban eljuttatni hozzád. A technológia így válik láthatatlanná, ami akkor működik jól, ha már észre sem vesszük. A mesterséges intelligencia nem csupán hatékonyságot növel, hanem új dimenziót ad a lokalizációnak és az akadálymentesítésnek. Gyorsabb, pontosabb, elérhetőbb tartalmat kapunk. A mesterséges intelligencia kinyitja a világot a kis piacok előtt, és lehetőséget ad azoknak, akik eddig kimaradtak. Forradalom vagy kuriózum? Szerintem mindkettő. Mert a forradalom az, amit technológiai áttörésként látunk, és a kuriózum az, amikor először találkozunk vele. De ha jól használjuk, hamar a mindennapjaink része lesz. A mesterséges intelligencia nem elvesz az embertől, hanem segít felszínre hozni mindazt, ami bennünk kreatív, gondolkodó és együttérző. És talán ez a legnagyobb forradalom mind közül. Köszönöm a figyelmet!